A kapuban a szekér, itt a legélen kér, de a leány azt mondja, nem megyek férhez soha, de a leány azt mondja, nem megyek férhez soha. Párnája szövetlen, derékája töltetlen, a tollúja a tóba, a vadrészre hordozza. A tollúja a tóba, a vadrészre hordozza. Örömanya, jöjjön ki, az ajtóját nyissa ki, ereszte be a verjét, a lánya szeretőjét. Ereszte be a verjét, a lánya szeretőjét. Ebben a rákosban a csőrömeten talált egy hatalmas keret. Gyűjte engedte félhovatta, hát ez már megint micsoda? Hosszú földön ilyet még soha. Mi lesz? Földette, megtapogatta, megtanulgatta, de a maga feje után csak nem tudta kitalálni, hogy mi lehet. Elvitte hátra a padlóházára. Ott éppen együtt volt a kupakkanál. A bíró mellett 3 előjáró elküldött. Elhúz ezt. Rokkidat megéltem, de ilyen istenteremtmények világéletemben nem láttam. Mi lehet? Én is sok mindenben keresztül mentem, de ilyet még életemben nem megoldom. Ami azt illeti, én sem vagyok már majd gyerek, de én sem tudom engem lehet. De azért tudok, hogy ő minden. Hát, atya fiak, ahogy ez a formája, mutatja, csak is tojás lehet. Persze, hogy tojás, mert mi más lehetne, hogy nem tojás? Hát persze, hogy ott, amikor én ezt a földről fölvettem, még egészen mellett. Tojás, persze tojás. Na de micsoda tojás? Hát egy ígysárkány. Nem, egy lúzvércő. Mondtam, hogy egy ígysárkány. Lúzvércő? Nem, egyik és sem. Amikor én erre a tojásra rákaptam valami idegen névával, arra sokan volt a hatása. Na? Lénye volt, hosszú volt. Ennek a rácotnak a száján még nagyon ritka volt a ló, de a bíró látott már lovat is, Csikót. Hát akkor megvan. Csikót volt. Csikó tojta, mert mi más tojhatott volna nekünk ekkorán. No, ez itt szerencsétlen eljutott meg, de még csak azt mondják meg a fiak, mit érjük legyünk vele? Hát már tojást kiköpettük, ki ám, de miből lett, hogy mi is elektromba indult. Mindenki törte a fejét. Na de megint csak a bírómat számoljuk. Ugye biztos a fiak? A módon vagyok én, hogy ezt a drága szép tojást. Együk meg. Bologgen? Dehogy ezt! Közösségni ma. Bíró! Micsoda ember a bíró! A mi bíró! Jó példának először a bíró üldön meg a tojást. Üljék már a bíróra! Elég volt már bíró! Aztán a többiek, amikor szegény következtek. Ki egy napig épp úgy napozóstuk a tojását. Talán még ma is minden rajta valaki, hogy a szomszéd faluba elfelelőnek kellett volna, hogy a rákóczi kupaktanácsra rátámult a kibőzőjét. Ez csak megjelentődik. Kupaktanács, záptojás, kupaktanács, záptojás, kupaktanács, záptojás. Már nekem elég volt. De nekem is. Én sem löptem át senki lovatojását. De atyapjak, hiszen a kis Csikó már mozog is a tojásban, legalább hallgassák meg Csencset. Na nem bánjuk, hát meghallgathatjuk éppen. Nem, ennek már maga van, nehogy a názás. Mit évök legyünk most vele? Megvan! Abban állapodtak meg, hogy a tehet felviszik egy nagy helyre, ahol épp a felé a falu felé buríthatják, amelyről a rákati tanács beszélésében a legfontosabb volt. Úgy kell neki! Előhozták a tojást. Bizony, szagoltak már, nem mondom. Burja már bíróra! Burja már bíróra! A tojás burgóra a romban megtelepült egy alapot. Ott valami kőben ültött, sok nála történt. De a bokorban ugyanakkor kiugrott egy kis ingó. Erre aztán egész látott azt, hogy kinek a torkán
Hasztalan a rohanás, mert a menekülők is jöttek, hogy senki sem érni úton, keservesen felsőhajtó. Hát adja ki, hiszen meg nem mondtam, hogy a kis Csikó már hozott is a tojásban. Miért is nem öltünk egy-két napon ezzel az Isten adta a tojásban? Bíró úr! Emberek! Találtam még egyet! Azóta is boldogan ülnek a köszön, meg nem haltak. A nagy izgalomban egy kis jelenet elmaradt, hogy egy 2 percre elmesélünk, hogy ott hallgattuk meg őket, egy kis koppályos Kászparra, hogy elmegy az orvoshoz. Ó, weh, man sagt uns weh. Ich muss noch sagen. Und dann sagt er mir, was ist das Scheiße? Man sagt, nein, man sagt uns so weh. Mach den Mund auf. Ah, doch, das ist, nein, das muss weh. Kasper, der Zahn muss raus. Mach den Mund auf. Ach, doch, und dann ist schön heraus. Ujjé, Cody, rossz mutatság? Nein, Einer noch? Ja, eine kleine. Aber Kasper, siehst du ein Einkauf? Nein, der Kasper. Na gut, du bekommst einen Zahn. Ja. Nagyon ügyes vagy. Paul. Ein Haus im Bau. Die bauen und bauen. Davon bauen wir. Ich will auch hinaus. Und bauen wir. 3, 4, keine Warnlinge. Wir bauen. Rufbau, Rufblau. Du bist gemein, sagt Pauline. Au, au, sagt er. Mein Daumen ist blau. Blau, die Puppe, das ist blau, sagt Pauline. Sie ist nach Hause. Kasper, erzähl mir etwas. Papa. Kasper liegt im Bett. Kinder, das kann keiner sagen. Ich muss im Bett liegen. Ich darf nicht sprechen. Ich darf nicht spielen. Greta, Greta. Ja, Kasper, was? Schreibe los, wo ist mein Hütchen? Da ist ein Hütchen. Kasper, so. Oh, er ist gut. Oh, er ist fein. Er muss in Kaspers Bauch hinein. Kasper probiert. Noch einmal und noch einmal. Oh, er ist gut. Es fühlt sich aus. Er muss hinein in Kaspers Bauch.
Hilfe! Au, mein Bauch, ist ein Krokodil im Bauch. Auweia, auweia. Was ist los, Kasper? Warum schreist du? Kinder, was ist los? Ich rufe an Dr. Krause. Jetzt kommt Franz. Franz ist ein Zauberer. Er kommt mit Silly. Silly ist eine Katze. Sie ist Franz. Franz sagt. Und schon ist Silly. Alle lachen. Plötzlich ist das Licht aus. Franz ruft. Fokus, Fokus, Bildung. Dreimal eine Katze. Es Licht und Licht. Plötzlich ist wieder Licht. Alle rufen. Franz ist jetzt ein Prinz. Silly ist jetzt eine Prinzessin. Heidi will Eis. Das ist Heidi. Sie ist noch klein. Heidi ist allein. Heidi sucht Eis. Da ist ein Torte. Da liegt ein Ei. Da ist ein Teller mit Brei. Ist das Ei? Nein, das ist kein Ei. Ey, wie fein! Was ist denn da? Ruft Heidi. Ist das das? Ist das Limonade? Heidi probiert. Was ist das? Das ist keine Limonade. Heidi weiß. Da kommt Papa. Er ruft. Ei, ei, ei. Das ist ja keine Limonade. Das ist ja falsch. Hallo Musik. Wann kommt du? Ich will Macaroni kochen. Das ist Sultan der Schuld. Er kann lesen. Das ist Gott, der hat. Er kann telefonieren. Das ist Rese die Gas. Die wird fliegen. Das ist Krokodil. Das Krokodil liegt im Wasser wie im Meer. Das ist Salomon der Esel. Er liegt. Das ist Becher der Hamster. Er packt. Er liegt am Radio, er liegt. Das ist Susi das Kaninchen. Wenn sie das im Luft verwendet, und wenn wir nicht verwendet. Alle wollen Torte.
Multiplicazione. Anne Jutta Edi Verdi a sorte. Edi Ruft. Oh, jó! Alérén, Mitrálén, Vidérén, Alérénál. Elég van egy sortén. Fitirén. Fitibér. Motirú. Vem beszéltem. Fifida és utána kapta. Fitibér. Fitimúl. Valú. Fitibér sortén.
Szia! Nézzünk, van a számba. Nekem cukorta van. Nekem milyen barátom? Milyen barátom? Itt van. Leszállt egy angyal és kicsi fiókok, nem akarom azonnal. Egereket fogta és fejbe vágja néz. Elég most elnyomvágó rázsolnak így. A kicsi elnyomhatok az erdőben csúszkál meg, hogy egér és fejbe vágja jól. Thank you.
sehol nem volt. Mikor gyújtos út. Az egyszerű királynak egyetlen egy foga volt. Mosta este reggel minden hiába az ismeretből kellett szentélyre rebeletlen halába. Feltisztent a király, szokozott a szarra. Azt a fütyülét el nem gavar! Még az egénnek is gondolgat, át Isten, én megcsorgatjuk uralkodjak innen, Ákos borogat, a védet terikette, lények kizonnálom, kitehetszem, elémet szállva, kenyeret minden bennünket. Nem koltos vagyok, én tengerni a minket. Most adom a péket komoly parancsommal, barátok moszlottak, ügyön be azonnal. Ám kigondolják, szólom, volt, nem tudom elhatom fel, nem híres fel. Előjár az udvarmester. Udvarmester vagyok, nem foltozóvalga, új cipelőmnek elkopna a salga, vagy távollétemmel kitörne a padba. Udvarmester nélkül megkötne az útba, udvarmester nem mehet, parancsolom hát neked. Neked mondom nyelven már is fuss a féken kedevál is. Maradjunk sem egyszer abból, egy civil nekem nem parancsol, hameromon meggyalázott. Hős kardon, mely vérben áldott darabokra szeletel. De ha mégis menni kell, kidőlt, akkor bedölt garázs, fussa a féket főkamarás. Féket venni nem azt hiszem, külön venni segíteni, de hajtotálok fussa a féket, szedd a lábhatalmas régen. A vajzóból viszont is kell elmennem, nem az Várnom, tudom, meg a földet. Most elmondhatom, még biztos arról van a cég, hogy meg hogy lehetnék, ha nemes menjen esetleg. Nekem egy kicsit Megszértettől, ez nem tűnöm. Héttel éves kutyabőröm. Hiányzik ömből a böntöm. Nemesi szavarra mondom, testműmet arcába öntöm, a szovaromra hívom rögtön. egyik nemes, másik beteg, vitatkoztok, veszekedtek felségem előtt, nem téged. Valaki már fusson, fékhez, gyomrom, borog, szemem, szombat, ki hallgat rám a legjobban. Ilyen halni nem szokásom, helyzetedben főszakásom. Az udvarnak főszakása én vagyok, mellemen 100 kitüntetést adjuk. Újabban a mesterségem, tudja országfélel végen. Gondoló itt kentek olyan flekken, hogy itt kentek megnyelják a földünket. Hallod ezzel tudta, szedd a hajdelom, ha vimat, mióta adjunk süket. Mágos létet tudta, szedd a lábat tudta. Váltózgatás tudta vagyok, akkor én azért vagyok, mert a szakácsra találja, ha kell, hanem azt kitálja. Hogy kedvezett, most elzáldott a volt. Nézd, már szolgáltak a puszta! Felsikod magát, elunta, hivatjuk a bolondot. Mit elhozta a bolond, ahol a nehéz színzó válasz, az én bújt szívemre szállott. Hívjátok be a lányomat, hozzon nekem őkékat. Fogunk a lányok, óhagyja, generális, szaladj, hajta! Nem megyek, mert nem akarok, egy civilrel nem tárgyalok. A parancsos fűnek már besorollak közbakának. Menjen olyan, aki ráér! Főkamarás, menj a lányért! Nem volt soha ez az élet, én dolgozom, más elérhet. Ne bánok a kistartás, nem kell nekem indítálás, odakon kistartáson, hallgatom, nem tudásom, hallottam, mint fülgenész el. Ennyi uram, ugyan szép ez? Engem is bennem csak téged, énekelj egy nagyon szépet, ami szegény anyád bújtott bölcsös fele. Egy verékből, hát fogom a felfelben, énekelj hát Istenben. Hallgass neked ezt a szép dalt, ami mindig megbízottak. Hey, tulipán, tulipán, sajnás tesszű szorkolán, felekeltem zsájából, rozmarinka májdából, nyisd ki rózsák a pudat, hadd kerüljen váradon, rózsapának mutatjon, a kókíván biztatjon. Füles bögredetett tányért, mit nem adnék a leányért? Királyság is enyém lenne, nagy örömöm tehetnék benne. Uralét másik keresse, új szemét más kövesse. Nézzem sem, inkább a tatár, dömlött óra, aranykantár. Nyelvét anya jól felvágtam, de bármi most a szárnyazóban, csak az aranydóló madár csak beszáll a palisztámba. Bravo! Jól megmondtam, hogy nincs lesz gömbös picsúnak. Neked ilyen férjukál, nem egy olyan fenészbogár, csipes torma zöldretek, hamar dönts, mert sietek! Én felőlem mehet, már is megértem, hogy emelállj. Bogányra, parancsoljon, szabad vagyok, mint a solyom. Király uram, elkövetem, édes lányát adja nekem. Részen nem lesz soha bajban, köszönöm majd dejben bajban. Semmi vakos, élet köré, nagy fát mozgat, édes ügyem. De mert ismerem a lányom, döntsön maga, én nem bánom. Ne mesélj, ne nehezkedjen rám, de koros vagy, mint az apám. Még nem jöttünk a gyermek, de ha egyszer nem leszek, csak is olyan, hogy megyek, aki nekem is szemre való.
Jól beszél a leány, valóta. A hosszú leánykérésben én csak még jobban megélhettem. Van itt a buta. És madárlász a kenyér, kapott el kuka. Úgy forgatodom, hol van már a buta? Van itt kis rég, csak lába kék. Uram, király, tisztel a fék. Nagyra becsül jó emberet, csak nálad nincs több hitelet. Hiteleddel, amit írta, megtelt 33 írka. Ha nem fizetett ki mentem, több hiteled nála nincsen. Kékeske, hely csókai csóka, szám nem lesz 120 kalás, hely csóska. Miért hordom én ezt az aranyos koronát, amikor hitelembe még a fék sem áll? Igyetek hát neki 200 aranyzengő, alá a fiából ragyogott és csendül. Hallott a parancsot, szedd a lábad valahol. Látásod a szádat, végezd a munkádat. Mondjuk a varázs, mint a súlyvadász. A tiltsokára, mint az órovadász. Nincs valójában nem hihetes ötlen, ha miatt volna, nem csündük a orra. A fejemet látja, üres lába a fia felhő sítsel benne, úgy fogjuk a üres az üres. Elúrokna a létes, fejelmát a véles. Támad konyhámon ezen a szokácson, mégis kávémhoz betevő kalácson. Ezen gondolgámon aranyból a ruha, mégis csak én rajtam ragyos én a húga. Neked jól bányomszor, ütönik az adós, nem marad belőle sem író, sem sabó. Kis balton a csuka, milyen lesz a csuka? Uram király, az adó úgy elollad, mint a hó. Az eset piszú, hisz a piszú. Rablok töltek ránk a tél, úgy teleltek el a pénzzel. Vakarjú látta, süketjük hallotta, nem pásztorkónyha lesz, hanem kőpalota. Kőpalotát előtt ezer alabártus, madárszemű házban, mikor erre szállunk. Berejtékből feltett a sok adása. Leásütött a nap, és felszállt vissza pályon. Főkamarák szólták, egyre inkább látom, nem csak azzalmozták fizika órákon. Ha hallgatták volna, bölcs maradták volna. Könnyeimet addig el nem állítjátok, ameddig nincs napokát nem adjátok. Sok gyémántot szólva, milyen indus terül, összesúva bűnből, összesúva pénz. Kapottak csak a biztosan, hogy az összes megbártam. Őszette forgat, hogy zörgetek a batta, így a finom is termehetett a napba. Van itt én, hamar kész, uram, király, ide néz. Ez az úri népszék se várjon sokáig, ezt a marék lisztet látod-e, királyom? Tartsint a buszra, látom bizony kukta. E kis marék lisztben bármennyire furcsa, fogad kérdésednek benne van a kulcsa. Mire kezedbe ér, hívja meg a manó, megsúgja majd néked, hová lesz az aló. Ez, ami a lisztet, azt találom. Ide figyelj, ne oda, ezt a lisztet kapcsolom. Megy a pengő vándorútra, egyik kézből a másikra, aki tudja, meg nem mondja, merre van a pengő útja. Csili család és cukros csokolád és csili család és sári hopp. Nincs fel jó királyom, felséges malkodat, ihol átadom, aki a liftből magad. Hallod, ennek a ebből sem lesz vissza. Itt a szolgáinak fél a tegyenek, tegyenek. Galibozhatnak olyan belőle. Felséges, uram, királyom, láthatod te magad? Hová lesz a frankfinton tenger aranya? 100 kézen átfolyik, egyszer még elfogy. Az egyszerű király, ha ingyen kapott. Jézusom, mikor még bajszor napot, meg nem álltak el ívet, szívesnek keresztül, utána nincs. Most mondok egy nagyon furcsát, szoktak nincses lába furcsát, Kincsi annak mondom, te viszeld a gondom. Hát én nem tudta, tetszál nekem tudta. Anna egyszer én is kétszer vezet, viharos súlya felmondja utat. Másmi nem vetett láng, királyházak áján. Magas két váltott kisemek a száján. Mások mindenre öcsönlás a szó. Úrverséget, hogy